Ajjaj. Jó, link üres. Egy voltál. Hát még be vagy. One enemy remaining. Spike down B. És ő? Az is itt van valahol. Akkor... Az engem lőtt Nem le. a... Szerintem miden van, nem? Na, nincs. A fasz nem. Kezdőn fog valahol levárni. Vagy B előtt. Nagy kamu, tudom, hogy bejött nem mid. over. Tudom, hogy bejön. Mögöttetek. Na, ja, nem, az a jet, bocs. Flash-el be. Ott vagyok. Gerci. Hagyjál. Jó, Killjoy 80. Szóval Lehet fenn van. konnektor, meg CT, meg egy Player tower. standing. One enemy remaining. Nagyon jó vagy. Nézd vissza büdös passzokúja. Most vagyok. Volt egy alul, azt hiszem. Szép. Lehet fölment. Jaj, nem tudom fölfele vinni. Király. One enemy remaining. Gyönyörű. Beloptam az észed. Se baj. Apát faszát, de megijedtem. 80. Last player standing. Ja. Egy link. 80 a Cypher. Vagy mi a faj? Breach. One enemy remaining. Killed. My ultimate is ready. Blinding. Spike here. Nice. Forget your place. Amúgy ti alszatok, srácok? Right. Nem tudok lőni. Vége. Örülök. Még egy halt. Indulok, jövök. Kim van longon? Kettő. Mindjárt lesz smokom, 5 szek. Kettő fixen. Várjál. Jó van, várok. Már nyomjad. Kettő, egy ott. One enemy remaining. Nagyon Apu intézi, apu intézi. Aha! Az baj. Az nagyon nagy baj, rám fognak menni. Csak Akkor nem nem mit csinálna. Jobb vagy. Jobb vagy. Most mortak, úgy bekapnám a faszomat. Damn! Ajaj. Be is jön. Aha, szia! Faszok, gyere. Hoppá, cheater kérdőjel? De hogy cheater ez egy gyattel? One enemy remaining. Ő is, ő is. Ja? Spike down Szálltam A. van valahol. Rövid. Akkor visszafutott. Majdnem. Hol vagy? Gyere már. Ott ül, másik oldalon. Gyere már. Szép. Kontaktodra píkelek, Sky. Kettő. Mindegyik itt van. Spike down A. Karok. Enemy remaining. Flawless. Te vagy az, fiam. Died underneath us. Not ready yet. Gyere három. Cover going out. Várj egy kicsit. Stealing sight. Last player standing. Ruszki miért tartanál helyet? One enemy Ucsotri. Ultimate is ready. Szóval sem van. 78-at kapott. Van fantomja. Van jam mögött egy. Itt van hátul. Hal? Ah, nagyon jó. Jó, easy. Retake-re fognak játszani. Játszanak, van ultim.
Nyom fel a ized. Cage-et. Enemy remaining. Megnézem senki. Gyönyörű. Fes. Rajta van a bomba. 80. Szép Morty. Hol a breach? Hát itt. Stunolva geci. Lefejel. Nem tudom bejönni ára, kifalasztják őket. Enemy remaining. Spike down A. Ne viccelj, meddig ér az a szar? Tomba rólak. Jó. CT-re ultizott. 140 klóv. Spike down A. Ja, itt van még egy? Killjoy bent. De mi? Már megöltem Killjoyt, de hogy még voltak szállton? Jaj. Jó, 1 B. Omená. Ez kell. És most néz ki, amint elnézek róla. Utyo, Osman, Bén. Nem mondod ott? Hát csak azért szóltam, hát nem tudja, tudod. Csaba. Hopp. Lekisak. Én lelkisen. Lelkisen? Ó, már közel van, az feljöttem a heavenbe van. Öld meg! De mi a geci, nem fej? 3. Miért vettem fel egy serifet, amivel nem tudok lőni? One enemy remaining. Side, Utyo side. Planter. De jó vagy, édes. Nagyon jó vagy. Nagyon jó vagy. Adok Már neked egy megint már elmúlt elmúlt Mortex, hogy ezen kívül jó vagy. Ő nem, B lesz. Közel. A kurva anyád! Midről vére mennek. Rajtam vannak. Spike down. De rajtam vannak 3-an. Spike here. Azt mit csináljak a bombával? Azt kell tartani. Ne! Hát de... One enemy remaining. Last My player ultimate is standing. ready. 55. Pikok píkelme, buzi. Marketból fog píkelni. Elépte. Spike down A. De ne basszom már fel! Várjál, mindjárt. Mindjárt. Jaj. Tehát. Jó? Megnyertem rosszás info. Info, hát Ide volt egy operátor. One enemy remaining. Aha, még egy. Te. Nem nyomsz meg semmit, mert nyomom a szemed. Jó gyerekek, ha észlelek most. Nem tudom, mit kapok. Látod, még mindig. Majd megegyezünk, hogy mit kapsz érte. Jó. Adnak fel, igen. Most kérek 2 vantatot. Get out of my way! Nem csinálja. Ó, menj oda hozzá. Na, kaptam 2 vantatot egyszerre, úgyhogy nem tőlem. 3-at is. Negyediket is megkaptam, 5. De basszom! Enemy remaining. Se. Micsoda. One enemy remaining. Last player standing. Stealing sight. Player standing. Hallottam. Elég Szóval gáz. 100. To dust. Kicsi. Jön az a sor. Cover going out. Long. Nagyon sok. Ultimate is ready. Sarok, jobb sarok. Szépen mollik.
Gyertek, gyerekek. Hogy? Hát megöltem 3-at mondjuk szálltam, lehet úgy. One enemy remaining. Az éjszem lett volna eddig. Hogy? Itt volt. One enemy. Jaj, haver! Lehet elmentek vidra amúgy. Valószínűleg, aha. De a Cyphert mondjuk kikaptam. Tipre itt van. Szerintem. 30 seconds left. Lehet B fele van. Hát de hogy van, mi az ő volt? B. Mi? Az úgy volt. Jó van, 5 lövésbe halljam meg, De, tényleg. bazd meg, hogyha adunk már kell, Spike down B. nem tudom. Még egy volt, Bél. Amenj már, izé nem a side-szerű. Remaining. Cover going out. Tudom, hol van. Have the spike. Nem látom. Legalább. Spike planted. Szalas vagyok, vagy lovas. Két hit. Cover going out. Jövök hozzá. Ó, de ez nem jó CT oldalba lő. Last player Take it. standing. Ez 40. Leggolasztunk. Easy. Nem kell a spot. You thought you were safe. Egy mit. Cover going out. Szögbére. Egy lovas. Jó. Mi van? Enemy remaining. Az a timing, haver. Ennek midre? Lehet Shadows traveling. is. Cover going out. Watch them run. Seconds left. Spike down A. 40. Last player standing. Amúgy ám vannak. Micsoda? Watch them run. Jön ki. Last player Ja, standing. értem, hogy ez ugrik egy ilyet, azt kapok egy. Jó van. Baszki. Meg lett. szép volt. Csávó felugra húzva az ajtó. Án a falat tudik. Shadows traveling. Zsedben van. Spike down A. Nincs. Hoppá, bedobtam gránát. Kiszmokolom. Cover going out. Ezt megeszi. Van egy 500 forintom rá. Hogy? Ott fog Jönni fog itt hátba. Aha, ott fog jönni valószínűleg nálad, igen. Most lőtte ki a falat. Fejbe lőttem, ami. 500 forinttal gazdagabb lettem, mondom a számom. Kinek van ilyen? Shit volt, Cypher shit volt a kamerával. Nem tudom, kamera vár. Szerintem fenn van amúgy ablakba, de mindegy. Hogy, mint bujkál. Hogy nem bírt velünk?